Ciao, zombie. A hiány mindig zöldebb, ha más vizében ötünk. Ne álmodj más világról, a földnél jobb a víz. Csak nézd ezt a mély vidéket, a tenger felé oly szép, oly csodás itt lett az élet. Hát mi másra vágynál még? Ringat a víz, ringat a víz. Hidd el, te kedves, jobb, ahol nedves, a tenger hív. A parton izzad fenn a nép, tűz annak reménytelen, mire csak úszunk, mindennek hosszú ringat a víz. Matrózok, mi folyik itt? A hajó nem állhat meg. Soha. Nevezőket egészíteni, vagy fölfogni. Nevezőket 4 másodpercre állítani. 20! 20! 20! Ez még csak 4-6. 4-jel kell menni. 4 másodperc. 20! 20! 20! 20! Én a karban tartok el, hajónapomban be fogjuk könyvelni az adásokat. Darabszámot vesztünk! Induljunk a normális mennikkel. 20! 20! 20! Halásszunk. Azért nevezünk, hogy halásszunk, és fogjunk ki valamit. Krisztián, ez női nadrág, a dobasz? Az mi a szar? Nem mi, hanem mi. Ki az? Ja, Imre? Azért érjük dolgozni. Húzzunk ki, húzzunk ki. Azt megnézem közelebbről is. Menjünk bele a medencébe, ki lesz áradva. Az ilyen értékes aranydalat azt meg kell becsülni. Nem indult azon?
Az aranyhalkok kívánni szoktak. Úgyhogy kívánjuk. Kedves aranyhal! Nagyon sokat panaszkodnak asszonyaink, hogy otthon állandóan mosni kell a ruháikat, és nem jönnek ki belőle a különböző eredetű foltok. Lehetőségeikhez mérten szeretnénk egyenpólót és nadrágot, esetleg cipőt is, mert a sós tengeri levegő szétmarja a ruháink anyagát. Kedves aranyhal, amennyiben módjában már elintézni a sógályázás és robotolás között, több szünetet kérnék magamnak és kalóztársaimnak. Kedves aranyhal, szeretnék kívánni több szórakozási lehetőséget, például családi céges majálist, ahová a hosszú tengeri utazások és sportjázások között megpihenhetnénk fáradt végtagjainkat, és együtt lakomázhatnánk a családtagjainkkal. Kedves aranyhal, kérek nagyon sok Deák Ferenc portrét, 10 papírra nyomtatva, egy kettes és 4 darab nunu. Kedves aranyhal! Az itt a nagy harci helyzet, száguld velünk a hajó, nem bírja a kezünk, gyorsan 4 másodperces tempó. Szerényen itt állva tőled csak azt kérem, hogy a munkatempó minél lassabb legyen. Röpködnek a parancsok, szegény matróz bámul, teljesíti mindent, arcizma sem rándul. Kézkímélő mosópor, az itt nem kell nékünk, kézkímélő munkát, tőled csak azt kérünk. Ja, meg hogy ez a süket néma megszólaljon, meg halljon is valamit. Az aranyhaltól már működik. Három kívánságot kell kérni az aranyhaltól, úgyhogy az első egy klónozógép, hogy C-blokkosokat tudjunk teremteni vele. A második, hogy az operátoroknak isteni tulajdonságot adjon, mint Sívának, hogy sok keze legyen, legalább 6. A harmadik pedig, hogy mindenkinek boldog, szeretetben teljes, áldott, ünnepés új esztendő legyen. Köszönöm. Hát, nem is tudom, azért rendesek, hogy vízbe raktak, hogy ne szálljatok ki. Pedig száradok, egyet csak sós vizet ittam, az meg számít. Na nem mindegy is, munkára föl. Annyit azért tudnod kell, kapitány, hogy megfogjuk az Isten lábát, vagy engem haláztatok ki. Mert én vagyok, a legtöbbet ki fogod halni, büszke, jutalma tulajdonosa. Úgyhogy óriási tapasztalataim vannak a segítségben. Barátom, nem is tudom, miért trapálom itt magam, de magyarok vagytok, nem kell nektek aranyhal. Ti mindent el tudtok intézni okosban, nem? Na mindegy, azért mondta. Mindegy, azért mondta, hogy megfogtátok az Isten lábát, nézzük a kívánságokat. Volt ugye egy egyenruha. Semmi probléma, egyen lesz ruha, a többi megnézzük. Következő volt a kézügyesség, ugye? Vagy a nyugalomban, jól emlékszem, kézkimérő munka. Én úgy gondolom, hogy ezt a kapitány már megoldotta, 6 kezűben, a 2 pihen, a 4 meg dolgozik. És semmi probléma, ez már van rendezve. Következő volt a szünettölet, nem probléma. Ott az éjjel, ott a szarság. Lehet szünettelni. Ugye tavaly volt egy jósmi, aki megmondta, és igazol lett, hogy sok munka és sok túlóra lesz. Bevált. Még jövőre, hát nem vagyok én jós, én teljesítek. A kérés teljesítek. Jövőre, igen, sok munka és sok túlóra lesz. Nem probléma. Még volt itt
A Maján is az jó. A Maján is az jó, az munkaidő kívül van, azt támogatjuk, meg fogjuk valósítani. És tessék? Úgy lesz? Jó, megnézzük. Volt még szó Deák Ferencről. Van itt néhány, még néhányat majd be tudunk állítani. Néhány alasztó. És itt van, hát ez a főmatróz, ez egy szép fiú. Ez nem szép. És ezért is rögtön teljesítettem a kívánságát, de hát mégis azért. Jó. Kapitány, klónozás. Klónozás nem probléma. Klónozás működik. Egy dolgot szeretnék kérni. Mivel a klónozás eredménye olyan 18 év múlva lesz használható, kérek egy pontos listát arról, hogy 18 év múlva hány céblokosra lesz szükség, és utána azonnal indul a program, gyűjtünk donorokat, és készül a program. Jó? A síváról nem is tudom, azt mondja 8. Nem is tudom, miért nem 8? Lehetne 8-as, nem? De a 6-tal van egy kis problémám. Van 6-os. Egy baja van, még prototípus szegény, és a szinkronizálással vannak gondjai. Mármint a 6 kézzel. Most ha beül a sorba, akkor tényleg fogja nekem a hangszóró. Úgyhogy, hát van az elfekvőben a 4 kezes, régi. Abból mit tudok biztosítani. Jó, na, hát akkor meg vagyunk. A jó egészséget meg azt megígérhetem mindenkinek. Jó? Köszönöm szépen. Úgyhogy én teljesítettem a dolgomat, szabad vagyok, és elkívülök. És nagyjából már megszoktátok, egy pár évvel ezelőtt elindult az a dolog, hogy szoktunk énekelni az MHG kis életéről, egy-egy mozzanatról megemlékezni, bizonyos dalokat átírni, úgyhogy reméljük, hogy ez is tetszeni fog, ez fog következni. A karbantartókról lesz most szó. Őróluk még nem énekeltünk. Nem is volt egy hangszóró, mely róla szólt. Messziről jött emberek, költötték a híreket. Egyetlen egy fákával, néhány tucat mentánnyal. A jó hangzásért harcolok, és mégis nem
tavalyi időt jobban inkább az olaszoknak énekeltünk, Szigyóra, Nagygyönök és Rómóra. Most maradjon a Mészáros úr. Most róluk esten egy kicsit szó. Signor. Ezt a dal.